távolból. Kislak áll a Nagy Duna mentében. Ó, mi drága el a kocska nékem, könyben úszik két szemem pillája, valahányszor emlékszem reája. Bár maradtam volna benne végig. De az embert vágyai vezérlik, vágyaimnak sólyom szárnya támadt, s odahagytam őslakom, s anyámat. Kínok égtek a szülőkebelben, hogy búcsúmnak csókját ráleheltem, s kínnyalángi el nem aluvának jéggyöngyétől szeme harmatának. Mint ölelt át reszkető karával, mint marasztott esdeklő szavával. Ó, ha akkor látok a világba, nem marasztott volna tán hiába. Szép reményünk hajnal csillagánál a jövendő tündérkert gyanánt áll. S csak midőn a tömkelekbe lépünk venni észre gyászos tévedésünk. Engem is, hogy csillogó reményem bíztatott csak, minek elbeszélnem. S hogy mióta járom a világot, bolygó lábam 100 tövisre hágott. Szép hazámba ismerősök mennek. Jó anyámnak tőlök mit üzenjek? Szóljatok be, földiek, ha lészen útazástok háza közelében. Mondjátok, hogy könnyeit ne öntse, mert fiának kedvez a szerencse. Ha tudnám, mély nyomorban élek, megrepedne a szíve szegénynek.